Julia Stiles, Piccoli Gerda. Meglepetés! Kösz, hogy kisegített. Legyen kellemes az éve. Én és a hercegem. Manitobok, Wisconsin, 9 óra 10 perc. Dánia, Koppenhága, délután 4 óra 10 perc. Mi van a Lamborghinivel? Már a könyökömön jött ki. Na, ma vesztesz? Grand Prix-t is nyertem, te mit nyertél? Semmit. És anyu Velurexével lefőzöl? Pontosabban Kenterbe verlek anyu Velorexével, amit kissé átalakítottam az igények szerint. Szóval jobb, ha félsz, mint ha megijedsz. Én meg attól félek, mi lesz, ha anyu rájön. Hé, milyen volt? Ó, pazar! Még valami dánsütivel is megleptek. És amint elfújtam a gyertyát, megjelent Trey Carson egy bazinagy horzsolással a homlokán. Le akarta vágni a haját. Tré, jó parti? Megengedték, hogy én varjam össze. Idő? 9:45. Felkészülni! Rajt! Hello! Klassz ruha. Nem rossz felség. Igen, bár nem egészen így terveztem. Jobb lett volna, ha nem állsz le a végén. Nem, jó voltál. Gratulálok. Én is.
Végül ketten maradtunk. Nem olyan vészes. Nem. Boldognak látszanak csak. Emlékszem, mennyit beszéltünk róla, hova jutunk, és követjük az álmainkat, hogy megnézzük az egész világot. Te és én. Már csak mi maradtunk. Tudod, eljegyzett. Ne légy mérges. Ez pompás. Miért lennék mérges? Dehogy? Kösz. Hajrá, hölgyek! Nézd, Betsy eldobja a csokrot. Felkészültek, hölgyek? 1, 2, 3! Elkaptam! Tegye le oda, ahová a múltkor, ott a pompás hely lesz. Képtelen pontosan érkezni. Képtelen. Semmi baj, fogom, köszönöm. Edward! Szia, Ari. Ő felsége a király, ő felsége a királynő. A királyi fenség a koronaherceg, ő felsége Arabella hercegnő. Na végre, itt vagyunk kicsi. Remélem hálaadáskor átjössz. Persze. Szia, apu. Szia, Csöpi. Hello. Ha-ho. Paige, szia! Na, hogy vagy? Úristen, annyira örülök, hogy visszajöttél. Jó, de idén hetente 3-szor mosogatunk, ha kell, ha nem. Én nem is, inkább te. Ó, nézd, mit hozott apu. Igen, lehet, hogy érzelmileg teljesen kiforratlan, de frankó cuccokban szinte verhetetlen. Hát, mulass jól, én idén nem igen leszek itthon. Vegyészeti labor, plusz orvosi beadványok, plusz meló. Hé, még el se kezdődött a tanév. Mielőtt megmentenéd a világot, nem ugrasz le a patkányba Stacyvel és velem? Szóval, mire odaértünk. Többi túravezető, meg én is. Rüheltük a sok puccos, elkényeztetett nyafogós rácot. Tényleg. De egy éjjel Rómában úgy döntöttünk, elmegyünk szórakozni. Úgyhogy elmentünk egy bárba, és úgy esett, hogy lefeküdtem egy 45 éves olasz hapsival. 45, ez igen. Jó képű volt, olyan kis Mussolini módjára. Miről fecsegtek? Hogy bírjuk az idősebb életteli pasikat. Még pár sör és tutira. Én leszek a legjobb pasi a terepen. Akkor Stacyét vidd vissza. Ó, nem már. Na, Pécs, jön a mókus kerék? Igen, persze. Mondjuk holnap? Csütörtökön. Mondjuk holnap? Persze, holnap. Jó, ez az én köröm. Köszi. Cheerio. Oltári, hogy bejártad Európát. Néha szívesen előre tekerném a következő 5 évet. Ó, de utálom, mikor a terveiről karattyol. Pipogyának látszom mellette. Nekem mondod? Én végzős vagyok, és 6-szor változtatta meg a főtárgyamat. Nekem nincs is főtárgyam. Ugyan már, mire választasz egyet, Paige végez az egyetemen. Csak ha felvesznek. Miért ne vennének? Nem, ez egy húzós szemeszter. Shakespeare lesz a téma. Egy rakás idióta bölcsészduma. Elég. Ha legközelebb felhozod az iskolát, muszáj bedobnod egy felest. Csak azt mondom, hogy Shakespeare annyira fölösleges. Elég. Srácok, ezt lenyúlom. Hey! Parancsolj. Nem már, kérlek. Ó, dehogy nem, nincs kifogás. És mi ez? Így áll, mindent bele. Cheerio. Olyan disznók vagytok. Olvastad az összes kiadott kutatási anyagot? Hogyne? Edward, egy napon te leszel a világ leghosszabb ideje létező királyságának 51. uralkodója. Igen, tudom. Egy királysági, ahol még elvárják, hogy az uralkodó részt vegyen a kormányzati döntésekben. Szóval, ha én azt kérdem, felkészültél-e, az nem csupán költői kérdés. Apa, felkészültem, jó? Ő felsége a király.
Valamint ő fensége a koronaherceg. Felség. Jól vagyok. Miniszter úr? Királyi felség. Tehát, hölgyeim és uraim, kezdjünk hozzá. Rendben. De a 6% a legkisebb emelés, amit a szakszervezet hajlandó elfogadni. Ez tűrhetetlen. Nézze, ha mi sem értünk egyet, hogy jutunk közös platformra? Ez zsarolás. Jól van. Keressünk más megoldást. Sosem lesz vége a követeléseknek. A kormány bármi áron szálljon szembe a szakszervezet túlkapásaival. Nagyon értékelem az álláspontját, Thomas, de rendkívül szoros határidőt szabtak. Ha nincs megegyezés, sztrájkolnak. Egy országos sztrájk megbénítaná a gazdaságot. Edward, mind szeretnénk tudni, mit gondolsz. Bocsánat, mi a kérdés? Éppen dolgom volt. Értem. Miért hurcol apám magával? Mindig kínos helyzetbe hoz. Igen, uram. Talán az a tény a ludas, hogy... Nem is tudom. Egy napon még király lesz. Köszönöm, uram. Ne is mondja, Soren. Mázlia van, hogy nincs a helyemben. Ha helyet kívánna cserélni, bármikor hívhat. Anyámnak elborul az agya, ha megtudja, mi történt. Nem hiányzik a papolása. Ki kell jutnom Dániából, egy kis friss levegőken. Ó, igen, ezúttal hol szívna egy kis friss levegőt? Tudja, idén St. Moritz-ban korábban nyitnak a pályák. Monte Carlóban új kaszinó nyílt. Pár ezer korona elverése a múltban mindig csodás eredménnyel járt. Figyelem, a következő hírt... Várjon! Erre nincs idő! Ezt figyelje! Szilárd évek óta arról beszél, milyen felháborító dolgokat művel majd a lányokkal, és mindent szalagra rögzít. És most Szilárd elvisz bennünket Amerika színébe, hogy lássuk a vad fősulis csajokat, a wisconsini lányokat! Ó, nem már, Léci, dobd le azt a frányatoppot, na, csak egyszer. Wisconsin? Igen. Miért éppen oda? Mert még nem töltöttem hosszabb időt Amerikában, és szívesebben mennék az ország szívébe, ahol majd találkozhatok köznapi emberekkel. Ráadásul ez egy nagy nevű egyetem, ahol érdekes a program és széles körűek az iskolán kívüli tevékenységek. Hát ez már nevetséges. Én úgy látom, ez egy lehetőség, hogy magamra találjak. Ugyan, Edward, kérlek. Ez már megint csak egy újabb, az egérút nyerések sorozatából, amiket mellesleg mi finanszírozunk. És a végén botrányos címlapokon tündökölsz. Kínos helyzetbe hozol, te pedig arra kényszerülsz, hogy itt rejtőzz el. Míg meg nem győzöl minket, hogy megint meg kell találnod önmagadat. Ha olyan kínos helyzetbe hozlak, jobb, ha ennek véget vetünk. Nos, mire célzol ezzel? Csak azt mondom, hogy ha akarok, elmegyek, és nem kell se pénz, se engedély. Edward! Egyedül is boldogulok, anya! Hadd menjen. Mindent kipróbáltunk, de hiába. Őszintén szólva örülök, hogy rászánja magát. Soren, ön elkíséri. Én fenség? Egyedül. Bizonyára akadnak alkalmasabbak a... Megyek, összecsomagolok, fenség. Na! Nézze csak meg őket. Ezer és ezer ifjú főiskolás lány, aki minden éjjel részegen haigálja a melltartóját. Igen, uram, pompás elbánásban részesülünk Amerika földjén, ahol a legtöbb zsírleszívásra kerül sor a világon. Nézze! A szülei elvárják, hogy bejárjon majd az órákra, fenség. Igen, tudom. Nézze, Soren. E pillanattól fogva nem akarom, hogy hercegnek szólítson, vagy fenségednek. Nevezzen úgy, hogy Eddie. Csak Eddie. Nem kell, hogy a sajtó kiszagolja. Szerintem klassz lesz. Én már is jól érzem magam. Valami baj lenne? Miből gondolja, uram? Nem tudom, az arca nem változik. Tudja, hogy kell mosolyogni? Igen.
Soren, ez az. Szent egek. Azt hittem, maga csak fegyencként lenne hajlandó így élni. Nem olyan rossz. A többit még nem is láttuk. Valójában nincs mit látni. Nos, tetszetős, viszont maga választhat ágyat. Ó, jesszus, melyik kopott matracot válasszam? Ti vagytok az újak? Scotty vagyok. Figyú, az összes kaja fel van címkézve, tudni fogom, ha belezabáltok. Nem bírom a tejet, a kagylót, a húst, a dinnyét, a diót és a kivit. Szóval semmi ilyesmit ne hozzatok be. A Nintendo szigorúan tilos. Ha elszúrjátok itt a jó jegyeimet, megvakítalak a fénykardommal. Na tessék, ez az igazi egyetem, amiről beszéltem, látja? Itt mi csak átlagos diákok vagyunk. De mennyire, uram? Én már alig várom. Már türelmetlenül várom, hogy szurkolhassak az iskola csapatának, ha jönnek a hölcsök. Ősi ellenfeleink, akik nyilván egy Minnesota nevű helyen táboroznak. Minnesota szív! Wisconsin a király! Yeah! Menjünk! Ne. Pincérnő, szeretnénk megnézni az étlapot. Nem vagyok pincérnő, nincs étlap és a konyha zárva. Akkor mit tud nekünk ajánlani? Az ajánlatom egy sör és egy sósperec, kedves barátom, a fogadónk ékességei. Oda megyek a pulthoz. Igen, ő kettőt ebből, 2 sört. Igen, uram. Még egyet, uram? Na, majd én hozok. Nagyon kedves öntől. Jó estét! Na, mit adhatok? Azt reméltem, ajánlhat valami jobbat az eddiginél. Nos, az afféle tisztes idegeneknek, mint ön, Leigenkugelszet ajánlok. 10 centtel többbe kerül. Igen, remek. 2 kérek. Tudja, ha most a germánoknál lennénk, ez pince lenne. Tessék? Ratzkeller, azaz pince. Oké. Talán marhaság németül zörtölni. Talán. Nem kimondottan vonzó nyelv, ugye? Nem. Eddie vagyok. Paige. Szóval, leveszi a melltartóját? Tessék? Ledobja a topját nekem, mint a vad sulis csajok? Csak egy kukra. Most senki se néz ide, na, kapja le szépen. Jobb, ha most elhúzol én. Nyugodom, csillapodjunk. Szállj le rólam! Hé, te is húzzál a francba! Nyugi! Kifelé! A tudomány egy véget nem érő kaland. Ha valaki a tudománynak szenteli magát, a nyitott elme alapvető. Aztán jönnek a jegyek. 40% munkamódszer, 50% labormunka és 10... Segíthetek?
Igen, azt hiszem, én ide jelentkeztem. Igen, Mr. Williams. Legközelebb legyen itt 8 óra 20-ra, avagy nem jöhet be. Na és maga? Magához beszélek. Én külsőzöm. Itt nem, nincs hely. Üljön le, Mr. Williams. Amint mondtam, 40% munkamódszer, 50% labormunka, nem lesz baja. És 10% tudják, ha ez egy turbékolás, menjenek ki a folyosóra. Soren, menjen már kifelé. Elnézést kell kérnem. Ó, folytassa, kérem. És 10% megfigyelés. Ott hever egy lista önök előtt. Rajta az elvégzendő kísérlet és a szükséges eszközök. Nos, forduljanak az önök mellett ülőhöz és mutatkozzanak be. Gratulálok, kérem. Épp most üdvözölték az állandó munkatársukat. Hé! Hé! Ott hagytad a listádat. Ó, igen, köszi. Figyelj, mi is a neved? Eddie. Eddie, igen. Ez az óra bazi fontos nekem, mert az orvosira akarok menni. És ha már melléd osztottak be, tedd meg, hogy nem szúrod el nekem a dolgokat, jó? Jó, nekem is rendkívül fontos. A kémia kedvencem. Például nemrég fedeztem fel, hogy a nagy mennyiségű alkohol szénalapú vegyületekkel keverve arra készteti az embert, hogy zagyvaságokat fecsegjen. Szóval, bocs a tegnapiért, csak mulatni akartam kicsit. Persze, természetesen. Én meg bírom, ha egy piás furkó tűagyú ribinek néz. Kösz. Meggyónom gyarlóvétkem, hogy lázadoztam rended ellen. Könyörgök, bocsáss meg még most az egyszer. Már is be van rúgva? Egy színdarab. Rómeó és Júlia. Shakespeare. Mókás egy szemeszter lesz. Legközelebb ne hagyd otthon a cuccodat. Az ember azt hinné, akit telibe fröcskölnek szódával. Megérti, hogy lelécelhet, ha? Hát, szerintem meg jó pasi. Jó, Jézusom, olyan elkényeztetett. Shakespeare-től idézett, mint egy Shakespeare korabeli dagadbáró. Rühellem a majmokat. Szóval nem vágatnád gerincre magad a könyveken? Na jó, 1. Gerincelődni egy csomó poros könyvön elég undorító dolog. És 2. Gyakorlatilag minden jó pasinál ezt mondod. Ó, szóval bevallod, hogy jó. Na jó, berekeztem a beszélgetést, a jelentkezésre koncentrálok. És az a lökött haverja, aki mindig ott molyol? A társak egyike a hőmérsékletet tartja szemmel, míg a másik beleönti a hidroklorid savat az elválasztó töltsérbe. Nos, óvatosan elfordítjuk a csapot, hogy ezáltal az oldat egy része belefolyjék a kerek üvegcse aljába. Csinálják újra. Ő hol van? Még mindig dög lesz? Jó reggelt, miss. Nem kér egy kis reggel? Az elmúlt 2 órában totál hülyének látszottam, mert a társam nem dugta oda a képét. Ma reggel volt? Igen! Pontosan tudom, hogy ki vagy te. Tényleg? Tényleg? Egy elkényeztetett csávó, akinek a suli csak kitérő a Dolce Vita előtt. Nincs jelleme, de nincs véleményed, púp vagy mindenki hátán. Nagy tévedés. Ellentétben azzal, akiket kiszolgálnak, nekem mindig melózni kellett. De ez a demokrácia szépsége, mindenki azt kapja, amiért megdolgozott. Parancsol még egy kis majonézt, Eddie? Nem, ez remek, köszi. Te sonkás tojást csinálsz? Villás reggelit az ágyba? Igen, egy jellegzetes diák reggeli. Nem csatlakozna? Nem, köszönöm. Szóval, hol a szobrod? Milyen szobor? Ha valaki annyira elfű, mint te, biztos van valahol róla egy szobor. Más, ha valaki elfű, és más, ha igaza van. Nekem igazam van. Nem venném fel egy pólót.
Ha orvos akarsz lenni, szokd meg a pucérhapsikat. Töki, mige van a kéróban? Add le az órát. Nem. Ha már ott kell lenned, de legyél felkészült. Komolyan gondolja, nem, de... Meglehetősen zaklatottnak tűnt. De véleményem szerint ne törődjön vele. Jó étvágyat a tojáshoz, az utolsó pénzén vettem. Azért még maradt valami. Egy garasunk sem. Nos, maga kap valamiféle fizetést, nem de? Hé, te smucig norvég! Tehát tudsz vívni és lovagolni, és jól beszélsz angolul, dánul, hollandul, németül és flegmán. Flegma? Van olyan ország, hogy flegmia? Nézd, ez mind pöpec, de nekem semmit se jelent. Olyan kell, akinek van tapasztalata, és neked nincsen. Kérem, nagy szükségem lenne az állásra. Egy csomó diák akar itt melózni. Jók az ajánló leveleim. Csá, Paige. Szia! Meg akarod keseríteni az életemet? Nem, csupán csemegéket csomagolok arra az esetre, ha valamely jó ember szendvicset szeretne. Felvetted a srácot? Igen, melegen ajánlották. De ki? Te. Mit adhatok? Egy pulykás szendvicset. Na, sok a dolgom, Eddie a tiéd, te felelsz érte. Sajna, ma egy grampujka sem maradt. Haver, 10 pulykás hever előtted. Ez valamiféle vizsga? A Johns Hopkins szakítópróbára tesz, mert kezdek beleroppanni. Ki fogja felvágni? A szeletelő. Az mi? Pillanat. Te hazudtál a nevemben. Igen, nézd, nem ismerek senki mást. A látszattal ellentétben kell a meló, mert nincs pénzem. De van egy saját szakácsod. Nem, ő csak egy diák. És mit tanul, hogy 30 évesen elsős? Nyomd meg a gombot. Nézd, Paige. Igazad volt, az én szüleim, nos, gazdagnak számítanak Dániában, de éppen elszakadtam tőlük. Haver! Jó, egy pillanat. Figyelj, Paige, rájöttem, hogy mostanában kissé kihasználtalak, és adj nekem még egy esélyt, és ha még több bajt okozok, akkor én kilépek. Jól van. A jobb kezeddel megfogod, és oda-vissza mozgatod. És ha nem akarsz hüvelykujjas szendvicset, ne tedd a mancson a penge elé, amikor nyírtál. Igen, persze. Ez az. Oké, de lassan. Jó. Jó? Oké, szép lassan. Elég lesz. Tessék, Paige, te vagy a soros. Makes me blue. Well, the music plays and you display your heart for me to see. I had a beer and now I hear you calling out for me. And I hope that I don't fall in love with you. Now the night does funny things inside of me. Tomcat feelings you don't understand. Hé, öcsi! Eredj és mosd le a lábtörlőket.
wish I had the guts to bomb one that we've never met. And I think that I just fell in love. Biztos, hogy ne segítsek önnek? Nem, köszi. Hé! Egészen ügyes voltál. Most csak tréfálsz, ugye? Az ügyes alatt azt értem, hogy kilocsoltad a sört és elszúrtad a rendelést. Igen. Nem, belejössz. Tudod, szombat este lesz egy koleszos buli a Brenner Hallban. Egy kis muri. Gondoltam, hogy esetleg mellém szegődnél. Mellét szegődnék? Ó, igen. Hogy is mondják hétköznapian? Hé, cunci, lesz egy sirálybu lesz a kecomban, és ha van kedved, beslisszolni velem? Ez ciki volt, ne próbál többször. Igen, az ujjam is bánja. Szóval eljössz velem? Én valójában nem érek rá. Jaj, nekem. Mi van? Úgy vélem, ön kosarat kapott. Tudja, ez még sose fordult elő. Még sose kezdett nővel, aki nem tudta, hogy ön herceg. Nem kell nagyon merre szívni. Az esélye egy kapcsolatnak ön és Miss Page között igen csekély. Önök tökéletesen eltérő kaliberűek. Ó, csak azért, mert nem királyi vér, még nagyon rendes lehet. A nagyobb kaliber sokkal inkább ő lenne. Tessék? Miss? Feltétlenül pihennie kell, felség. Megkönnyebbültem, hogy nem súlyosabb a probléma. További vizsgálatok is kellenek? Nem tudom biztosan. De valószínűleg sor kerül rájuk? Könnyen lehet. Sok időbe telik? Nem, és biztosíthatom, hogy mielőbb sort kerítünk. Köszönjük, doktor úr. Nem hinném, hogy el kéne mennem. De hisz már megígértem. Nem érzed jól magad? Nincs miért aggódnod, kicsi. Igen, Arabella. Nem kéne aggódnod. Egy kis nátha. Elnézést kérek, ő fenségének indulnia kell, szívem. Szóval, mihez lenne kedved? Lovagolni. Remek ötlet. Híva haza. Angol irodalom. Francba. Az eredménye pozitív. Mr. Williams, kérem, csináljon valamit. A múltkor a Rómeó és Júliából idéztél, ugye? Igen. Hát vicces, mert én magam is jelentkeztem egy Shakespeare kurzusra, és én nem nyalizok, csak tisztes jegyeket szeretnék, de arra gondoltam, hogy te láthatóan... Közismertem. Igen. Nos, gondoltam, hogy talán Segítek. Nem, azt nem kell. Ó, jól van. Azt hittem, segítséget akarsz kérni. Inkább felejtsd el. Segítened kéne. Jó, szívesen, semmi probléma. Csupán... előbb nekem lenne szükségem segítségre. Öntsd be a fehérítőt. Mondjuk így, és ne folyjon ki. Jó? Nem hitted volna, hogy még sosem mostam, ugye? Nem, de fejlődsz. Hideg. Meleg. Hideg. Zavaros, mármint... honnan tudod, melyik milyen? Így születtem. Én vagyok a mosodák esőembere. Na jó, most én jövök.
Már volt a Lír király, és most jöjjenek a szonettek. Aztán meg a Hamlet, ami egy nyapka dán hercegről szól. Mennyi benne a valóság? Több, mint hinnéd. Te dán vagy. Tényleg van ott herceg? Igen, azt hiszem. Besz olvasta, és szerinte lúzer az ipse. Hát megmondhatod neki, hogy a herceg ifjú volt, és félt, és nagyon nehéz döntésekre kényszerült. Az ilyen nyomás túl nagy teher. Igen, szóval a szonettek. Ó, jaj! Mi szemet rakott fejembe szerelmem, hogy nem jól jelzi, amit összeszed. Vagy ha jól, mi véled bennem a szellem, hogy elrontja az igaz képeket. Gyönyörű. Baromság, gőzöm sincs, mit jelent. Azt mondja, a szerelem varázslatos, és általa az emberek kedvesen előítéletek nélkül néznek egymásra. De miért nem mondja így? Miért nem azt mondja, amit gondol? Azt csak ritkán mondjuk. Az érdekes inkább az, ami a felszín alatt rejlik. Nézzük a 12-est. A nap se lát, míg nem derül az ég. Na, mit jelent ez neked? Hogy a nap nem süt, ha felhős az ég. Nem, ne vedd szó szerint, ne a könnyebb úton járj. Tudod, minden szónak több jelentése lehet, és neked kell felfedezned és választanod a lehetőségek közül. Mint az a szó, hogy nap, jelenthet valójában napot, vagy akár fényt, viszont a fény lehet akár tudás, értelem is. Így sose lesz vége. Igen, talán. De ez esetben inkább értelmet jelent. És, itt a menny. A mennyei kaput jelöli. Vagy akár egy állapotot. Tudod, hogy boldog vagy és szerelmes. Hát most olvasd el újra, aztán nézd át a lehetőségeket, és mondd el nekem, mit jelent. A nap se lát, még nem derül az ég. Azt hiszem, azt jelenti, hogy a szerelem elvakít, és mikor szeretsz, nem vagy beszámítható. Egyet értesz? Igen. Mármint ez csupán egy vers. Igen, ez csak egy vers. Uram, aggódik, hogy a beszüntetés netán recesszióba taszítja az országot? Ezt szeretnénk elkerülni. Gondolja, hogy az EU tagság jót tesz Dániának? Nézzék, az Európai Unió arról szól, hogy... Fotónak megint uncsi. Az öreg fiú ácsorog a pulpituson, és ugyanazokra a kérdésekre felel, mint a múlt héten. Hol van Edward? Na látod, ő mindig kéznél volt, ha beütött az uborka szezon. Meg kell találnom. Eddie, szia! Nézd, itt a Shakespeare ZH. Talán. Remek, ez nagyon jó, ragyogó. Köszönöm, hogy segítettél. Szívesen. A kémián még jobban bejött. Az jó, az nagyon jó. Te hogy állsz? Hogy állok? Én 5-ös alá. 3-mal. 2-es alá? Igen, de nem számít. Dehogy nem, több is áll tőled. Biztosan tudom. És adjam fel a közétkeztetési karrieremet. Hoppá. Hé, Eddie, van programod az ünnepekre? Nem. Itt leszek. Akkor jó szünetet. Neked is. Megáll az ész, Pécs. Haza is vihetted volna magaddal. Mi? Nem, az tök cikis lenne. Hát, akkor nem bánod, ha én hívom el magammal Milwaukee-ba? Nem. Nem, dehogy is. Miért bánnám? Nem tudom. Hé, Eddie, ha úgy sincs más programod, arra gondoltam, hogy esetleg... Velem töltenéd a hálaadást az én családomnál?
De jó lenne. Köszönöm. Nincs mit. Azt hiszem magával kéne vinnie. Nem, ezúttal nem. Az a helyzet, hogy magára lesz utalva. Majd megoldom. Ciao, kopogskacok. Az a kötelességem, hogy mindig a gondját viselje. Megoldom, Soren. Tisztelettel megjegyzem, hogy nem ön dönti el. Soren, igenis én döntöm el. De mit fogok itt csinálni 5 napig? Nem tudom, várost néz, lazít. Soren, ne izguljon, hétfőn jövök. Köszi. Szia! Szia, kincsem! De jó, hogy hazajöttél. Szia, apa! Ő meg Edi. Edi, ő itt anyu meg apu. Úgy örülünk, hogy eljött hozzánk. Eddig csak Page nőnemű iskolatársait ismertük. Köszönöm, örülök, hogy meghívtak. Üdv, Eddie! Ben Morgan vagyok. Ben, hello. Hé, Page Doki! A nagy házikor, Biancsi! Szia! Szia! Hű, de jól nézel ki. Hát tudod, Kyla diétán tart, úgyhogy leadtam 5 kilót. De a kettőt felszedett Rocky Rokokónál. Ki ez a srác? Íme Edi. Edi cserediák Dániából jött, csak egy barát. Hello. Üdv, mi nálunk? Köszönöm. Ő jobban beszéli a nyelvünket, mint te. Mindegy, papus, akkor reggel találkozunk. Szemmel tartunk, francúz. Kerüljön bejebb. Ne törődj a lükeikrekkel. Jól van. Ez az. Tedd csak le oda az ágyra. Jó. Kösz. Szép a szobád. Mindjárt kész a vacsora. Ne okoskodj. Mit jelent a sok tű? A pár piros azt jelzi, hol jártam, és a sok zöld, hogy hova mennék. Ecuador. El Salvador. Nem kimondottan turista célpontok. Nem, de csupa olyan hely, ahova a segélyszervezetek gyógyszert visznek, és vakcinákat, és tiszta ivóvizet. Mi van? Semmi. Csak még senki mellett se éreztem ilyen riadtnak magam. És hidd el, találkoztam egy-két rémes alakkal. Én nem vagyok rémes, nézd rám. Épp ezt találom olyan riasztónak. Nos, nem csak nekem vannak céljaim. Te mire vágysz? Nincs sok választásom. Nekem kell átvennem a családi üzletet. Nem tehetsz mást? Nem. Vigyázz, összenyomod gázt! Gázt? Igen, gázt. Nagyszerű házőrző szarvas. Nem egyszer mászott elő valami rém az ágyam alól, vagy valami szörny a szekrényből. Nem igaz, gáz? De úgy igaz. Hello, gáz. Nagyon örvendek. Én is nagyon örülök neked. Tetszel így? Hogyan? Nem tudom, csak így. Pécsként. Jól van, Eddie. John szobájában alhat, mi meg ott a folyosó másik oldalán. Nyitva hagyjuk az ajtót. Kösz, apa. Nos, Eddie, nem akarja megnézni, hogy mennek itt a dolgok? Talán segíthetne? Nem tartom jó ötletnek. Miért? Igen, miért ne? Na jó, tudod mit? Menj csak segíteni. Én majd kuncogok. Jöjjön, rendezkedjen be.
Még nem sok traktort láttál, mi? Nem számít a fej, és jól csináltad. És szereztél egy új barátot, Bessit. Igen. Nem kéne vacsiznunk? Mik ezek? Azok fűnyírók. Fűnyírók? Tényleg? Ja. Hé. Az a buli, hogy ezzel versenyzünk. Nagy sport errefelé. Íme. Na, megnézhetem? Persze, bátran. Ezt kap ki, ez az én kedvencem. Igen. Most tettem rá új kereket. Igen, értem. Tudod, tök mindegy, milyen szemét módon versenyzik Kit Kopecki, akkor se viszi idén haza a díjat. Milyen gyorsan mennek? Úgy 50-nél kiakadnak. Lehetne gyorsabb. Na jó, gyere, menjünk. Mi van? Tök jó. Miért? Nem hisztek nekem? De tényleg. Hey, Gyere, Kyle, maradj már! minden rendben. Ülj csak Jól össze. vagy, Lehet, jól. hogy ünnepi Persze. fater lesz belőled. Jól vagy? Ez jó vicc. Jó vicc volt nagyon. Tejet? Na azért. Nem. Azt hiszem, a közeljövőben nem iszom túl sok tejet. Anyu! Fincsi a pulyka. Ne zabáljatok, még egy csomó meló van, és nem akarom, hogy elteljetek a pulykával. Jól van. Van még munka? Igen, reggeltől estig. Tényleg? Muszáj. Ja, ha nem fejed meg a tehenet, szétrobban a tőnye. Vicc volt. És te is Fred, láttad, mondd, ahogy nem sor került rá, nem? Rémes vagy. Tudja, Edi, kétszer annyit kell dolgoznunk, mint a közös tulajdonú földeken, hogy fennmaradjunk. Ha így megy tovább, a magángazdaságoknak lőttek. Edith, nem hinném, hogy érdekli a téma. De, érdekel. A fejesek nem értik, hogy mindegymástól függünk. Ha valaki veszít, elbukik mindenki. Mi van? Semmi. Köszi. Szóval, Edi, mi van veled meg a kis hugommal? Johnny! De, Paige, meg kellett kérdezni. Ja, Paige, ő túl jóképű. Bizony. Nem viccelek, túl jóképű vagy. Nem vagyok jóképű. Jézusom, muszáj most Szerintem ebbe elég belemenni. Jóképű vagy. Szerintem is. Bizonyám. És ha Ugyan? hozzátesszük az európai akcentusod, meg a bájad, az tudni Nem halálos maradjatok abba vegyület. végre. De Paige, nem is ismerjük a srácot. Nem ismerek senkit Dániából, nem is hallottam egy dánról se, te igen? Igen, persze. Eddie? Kierkegaard, Niels Bohr, Hans Christian Andersen. Hű. Hans Christian Andersen. Lars Ulrich. A Metallicából. A Metallicából. Oxy! És Helena Christiansen. Várjunk egy kicsit, a Victoria's Secret modell. Akkor ez lehet a világ legfrankóbb Valóságos országa. szuperhatalom lehettek. Igen. Üdvözlöm Önöket a Manitowoki megyei vásáron! Remek nap ez a versenyzésre, a 10. féktelen fűnyíró derbire! Tapsot nekik! Itt van az idősebb korosztály is, 15 lóerős masinákkal is találkozhatunk. Elsüvítenek a lelátó előtt közel 20 km/h-val. Gyerünk! Szóval vigyázni a kalapokra, emberek, amikor beletaposnak a gázba. Törődjön a bíztatás, mikor elhagyják. Gyerünk már! Köszi. Oda süss! Kopecki! Fordul be a sarkba. A nagy versenyre számítanak. Szevasz, Kit! Mit csináltatok a bigyóval? Kicsit felnyomtam a kompresszort, és átalakítottam ezt meg azt. A első körbe vágott át, és 4. sebességben találta magát. Jól van, még egy kör, tessék, szurkoljunk együtt! A senior verseny 5 köréből az utolsó. Osterhaus előre tör, de Peterson nem hagyja magát. Most előre tör, most az élre tör, itt jön! Ez az, Mr. Peterson! Mr. Peterson? Átkozott szövén. Megdobsa Peterson, aki ismét elhódította a senior verseny trófeáját. A tesóit kedvelik. Anya. Nekem is bejön. Igen, látom. Nézd, most nem terelhetem el a figyelmemet. A mágneses vonzerő nem csak fizika, az életben is van. Igen. És aztán mi lesz? Bolondát ez a hercegi bája. Egybekerünk és boldogan élünk.
Az összes munkám lehúzhatom a WC-n, mert lefoglal, hogy elmenjek a boltba és a kölykökért a meccsre. Szívem, azért nem volt ennyire vészes a dolog. Nem úgy értettem. Tudom. De most nem rólam van szó. Én így döntöttem. Neked is helyesen kell döntened. Tehát lassan kezdődik a szuper spéci futam. Ó, a tesóid rajthoz álltak. Le Mans típusú startunk lesz. Kikapcsolt motorok, a sofőrök a startpisztoly hangjára elrohannak a boxokhoz. Gyerünk! Beindítják a mocikat, és indul a verseny. Aki nyer, elviheti az összes márványkavicsot. Felkészültek? Mindenki a vonalon áll, fiúk. Egész nyáron erre vártatok. Eljött a pillanat, majd szétveti őket az izgalom. Figyelem! Mindjárt eldördül a startpisztoly. Kussolj! Williams a földön! Hey! Gázolnak rajtad! És most beindítják a mocikat! Az 5-ös már ki is lő! A 7-es is kész! Kopecki most is ki! Gondok vannak a motorjával! És ahogy az első körbe fordulnak, Kopecki a 8-as számú versenyző az élen! Nézzék! Williams is sorozóban áll! De jó alaposan lemaradt! Gyerünk, hajrá! Úgy látszik, a Morgan fivérek nem hagyják annyiban a dolgot. Kopecki tovább lehet. Vigyázz! Ne gyere nekem! A második, és az öccse Joe, a 7-es számú a harmadik. Williams most éri utol a mezőt, a többi járgány közé vegyül, és már 100 kiló is tovább. Úgy repeszi a cél, de nagyon nagy a hátránya. Nagy párharcra számítatunk az első helyért. Mike Morgan Kopecki papírjaira tör. Kap be, Morgan! Ez nem lehet igaz! Kezdjen csak! A francba! Úgy tűnt, mintha Kopecki lökte volna ki a pályára. Nem kell Kopecki! Most Joe Morgan csak előre, hogy elrakadja az első helyen a vezető. Hajrá, Eddie! Ez pofás. Nézd csak! Ökörség. Azt mondták, ez a fődíj. Én nyertem, hát megtartom. Hé, te! Hé, nagyszerű verseny volt. Hé! Na jó. Szétrúgom a seggem. Csak rajta! Mike! John! Hagyd abba! Először, Kopecki! Hagyj békén! Szállj már le rólam! Kopecki! Minden rendben? Igen. Gyere csak ide. Meg kellett volna állnunk a mocis csehóban. Hogy villoghass. Miért? Felállítunk valamiféle rekordot, hogy hány pofont bírok elviselni. Vívásban komoly bajban lenne. Ott is levert volna. Bocs, én... Tudod, az itteniek már is pletykákat szőnek kettőnkről. Milyen pletykákat? Hogy mi összejöttünk. Pedig nem.
Nem. Abszolút nem. Mivel utálsz? Igen, nagyon is utálok. Mi van, mi baj? Semmi, a világon semmi. Épp ezért kísérlek az ajtóhoz, és mondok búcsút. Ó. Ezt csinálja, mióta tegnap megjöttem. Ó. Ide vele! Nyilván tisztó! Ne. Te ne. Tanulok. Eddie, jönnek a vizsgák, ez nem tréfa dolog. Komoly vagyok. Oké, mindent bele. Oké, nos. Tanulok. Szobára. Ne. Hát 15-ször olvasom le ezt a mondatot. Gyere velem. Jesszus! Tessék, a hölgyet barátnője! Gyerünk! Hé, hogy hívják? Kérem! Herceg ezzel tölti az idejét? Gyere, gyorsan, siess! Ott van! Ki ez? Állj, fenség! Álljon meg! Jó van! Hé, kérem, álljon meg! Megfogtuk az Isten lábát! Ez meg mi volt?
volt? Miért szólítottak Edward hercegnek? Mert ez a nevem! Tessék! Ez őrület! Te herceg vagy, és ezért fényképeztek le minket. Igen. Arrafelé rengeteg a herceg, vagy te vagy az egyetlen? Csak én vagyok. Nézd, biztos fázol, gyere be az esélyre. Te hazudtál! Nem hazudtam, csak egy kicsit nem akartam herceg lenni. Nem lett volna szabad belevágnom. Pont az ilyen kísértéseket kéne elkerülnöm. A kép megjelenik az újságokban? Igen, nyilván. Ez biztos? Igen, nem ez az első ilyen eset. Ne haragudj. Paige, Hagyjál várj! békén! Én szeretlek. Szeretsz engem? Miért kéne elhinnem? Hisz csak színleltél. Nem, én nem színleltem. Nem, én nem színleltem. I wanna be a man of the world. Blood in my veins and a hurt in my heart. Out in the street with the noise and the dirt. And the one still looking for a brand new smile. Oh, I've been sleeping fast. Nyugalom, várj! Nem jöttek be ide! Menjenek innen, kérem! Nem tűrök a fajta az órából! Mindegy senki sem jöhet be! Menjenek nem mondom el többször! Menjenek már ki! Tessék kimenni! Takarodjanak! Ha ez még egyszer megismétlődik, kirúgom magukat innen! Eddie vagyok. Lássunk munkához! Show me how to make you mine. 'Cause if you'd only be my girl. A rejtélyes Yankee csaj, királyi botrány. Edward külföldi kapcsolata. I could be a man of the world. Eddie, azt hiszem magát keresi. Halló? Soren, adja át Eddie-nek. Egy pillanat, fenség. Halló? Edward? Szia, anya. Edward, azonnal haza kell jönnöd. Az apád miatt. Nagyon beteg. Talán Lady Macbeth vette rá, hogy ölje meg Duncant, de ő már előbb tudta, hogy ez a végzete. A sors ellen hiába küzdenének. Na és a körülmények? Vegyük például Otellót. Otellónak meg kellett ölnie Desdemonát, vagy Jágó cselszövése lenne. Nos, mind a kettő. A felszínen Jágó a negatív. De ha szemügyre vesszük, kiderül, hogy Jágó csak kihasználta Otelló gyöngéit. De mégis Otelló döntései voltak. De rosszak. Otelló szeretett, de nem hallgatott a szívére. A szerelem ritka ajándék, és ha megkapjuk, nem engedhetjük el. Hiszen boldogan is élhettek volna. Tudom, hogy ez nyálas, lágyos álmodozás, de mi van, ha valóban valósággá válik, és... Mi van, ha tényleg él a herceg? Miss Morgan? És nagyon jól csókol, és... Mi van, ha tudják, hogy szerelmesek? Miss Morgan? És ami eddig fontosnak látszott, nem számít többé, mert csupán vele szeretne lenni. Miss Morgan? Akkor már nem idétlen álom, hanem valóság. Mármint nem kéne nekik együtt lenniük? De. Szerintem is. Hello, hol van Eddie? Ó, mármint a herceg, aki fölette a kekszet és sose pótolta. Elment a vizsgák után. Ezt neked hagyta itt valaki.
Hová mész? Dániába. Miért? Olvasd el! A nap se lát, amíg ki nem derül az ég. Most se derült ki semmi, Paige. A sorok között kell olvasnod. Ó. Váratlanul felbukkansz egy dán kastélyban, bekopogsz és Edit keresed? Gőzöm sincs, mit fogok tenni, még sose éreztem ilyet. A gyomrom egy merőgörcs. Nem zugtál te bele? Nem tudok világosan gondolkodni, az biztos. Hogyha nem láthatom, örökké csak őt fogom keresni. Értesítjük, hogy felvettük az orvosi egyetemre. Szóval 310 van ezen. Ezen meg 260. Ezen meg 137. És ezen $700. Tessék! Apu! Köszi! Elnézést, az miféle épület? Az ott a régi tőzsdepalota. Látja a tetejét? Látja, ott a sárkány lengeti a farkát. Elálljátok az egész utcát! Meg kell várnunk, míg véget ér. Miért véget? A parádé. Ahányszor a királyi család kilép a házból, lezárják a félvárost. Tényleg? Igen. Jól van, semmi baj, inkább kiszállok. Elnézést, bocsánat. Elnézést, bocsánat. Elnézést, bocsánat. Elnézést. Elnézést. Eddie! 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 Paige Morgan! Nézzétek! Itt van Paige Morgan! Hello! Eddie! Eddie! Ő fensége a királyi koronaherceg és egy vendég. Várj meg itt. Jól van. Hello. Ezennel megnyitom a parlament ülését.
Jaj, ne. Mi az? Még mindig a szüleiddel élsz? Hello. Uram, atyám! Miss Page! Soren! Puszi a szolgának. Könnyű lesz a beilleszkedés. Igen, mindjárt jövök. Addig Soren kalauzol. Szabad? De mennyire? Örvendetes. Ez itt a déludvar. Ön persze a magánkapunát érkezett. Üdv! Miss Page? Igen? Üdv! Itt tartjuk a seprőket. Teljesen kizárt. Szeretem, szeret, és nem állhatsz közé. No, a szerelem. És mikor számított ez bármit is? Anya, nem volt könnyű eljutnunk idáig. Mi csak egy lehetőséget akarunk. Téged sem volt könnyű feladat eljuttatni idáig. 200 évünkbe telt, amíg odáig jutottunk, ahol most vagyunk. Persze. Pár héten belül te foglalod el a királyi trónt, és nem hagyom, hogy bármi az utatba álljon. Különösen nem egy buta kis viszony, egy pénzhajhász jenki lányal, aki arról álmodik, hogy Diana hercegnő lesz. Anya, ne mondd meg nekem, hogy kit szeressek és hogyan éljek. Edward, bizonyosra veszem, hogy ő nem mindennapi teremtés. De ha apád betegségének híre nyilvánosságra kerül, az embereket meg kell nyugtatni. Büszke és magabiztos király leszek. Helyes. Amint én választhatok Arát. Szó sem lehet róla. Az a leány közrendű. Akkor nyilván bízol benne, hogy Arabella már 12 évesen alkalmas az uralkodásra. Ó, kiment a fejemből, ott van még Nestor is. Nem merj fenyegetni. Bertolomjú kuzin idióta fia Nestor, a 47 éves vén szűz pelenkában. Ó, a nép oda lesz érte. Elég! Edward, te leszel Dánia új királya. Megértetted? Igen, uram. Ami a lányt illeti, ha ugyanúgy szeret, ahogy te őt, és úgy véled, hogy boldoggá tesz, vedd csak el. Arad, ezt nem gondolod komolyan. Talán nem ez a legjobb pillanat, hogy megbeszéljük. Tökéletes. Az ember élete végén jön rá, milyen fontos döntéseket hozott élete elején. És 1502-ben 4. Gusztáv király elesve beütötte a fejét, és azon nyomban megvilágosodott. Azt mondta, látta Istent, ennek a tónak a fenekén. Felment a kastélyba, hogy közhírré tegye. Sajnos fákja volt nála. Fellobbant a tűz, leégett a palota. Így ez itt az új szárny. Ördögi örömmel csavarja ki őseim történetét. Ez életem legcsodásabb napja. Gyere velem. Most valami fontosat kell mondanom neked. Igen. Azért kellett visszajönnöm, mert apám úgy döntött, hogy átadja nekem a trónt. Szóval te király leszel. Igen. Teljes szívemmel szeretlek. És tudom, mekkora áldozatot jelent. Mi ütött beléd? Page Morgan. Hozzám jössz? Igen.
Ó, jó reggelt, madám. Jó reggelt. Kávé? Ó, magam is megoldom, ha megmutatják, hogy hol a konyha. Vagy egy kávézó. Egy nagy koffeinmentest, sok tejjel. Hadd gratuláljak! Te meg Edward egybekeltek, ez olyan romantikus. Biztos Arabella vagy. Hívj Arinak. Hát nem csodás, a nővérem leszel. Ölelgetünk? Madám? Mit csináljunk magával? Köszönöm. Nos, akkor vegyük át a mai teendőket. Van a teendőm is? Ma reggeltől fogva. Gyere! 9 órakor együtt villás reggelizik Edwarddal. Jungen grófnő jelenlétében. Ne feledje, ha ránéz, hogy a jobbik szeme a bal. 10-15-kor jönnek a fotósok, miközben Edwarddal kézenfogva állnak a jachton. Megnyit egy Miró kiállítást a múzeumban délben. 12:40, akkor hívja fel a szüleit. Igen, 1 órakor a királynővel étkezik. Kifúj. Rendkívül elegánsan csinálja. Végül is ezt várják a jövendő királynőtől. Jaj, nekem. Mi baj? Királynő? Mármint tudtam, hogy így működik, de eddig még nem gondoltam végig. Az alattvalók nem veszik rossz néven, hogy én királynő leszek, és még csak a repteret láttam. Nem veszik. Anna? Van már ruhád a koronázási bálra? Nincs. Jó reggelt, kis hercegnő. Íme Margarit. Olyat tervez, amilyet akarsz. Chanel, Dior, Armani, Prada. Nagyon örvendek. Fordul. Tessék? Fordul. Jöhetnek. Hosszúkás. Jó alak. Rettentő a testtartása. Pupusokkal nem dolgozom. Miss Morgan, mikor lesz az esküvő? Jó reggelt! Jó reggelt! Ha a terveink valóra válnak, Dánia vezeti az európai közösség piacát növényi olajban és más zsíradéktermelésben. Farmerlány. Hová szokott nászútra menni a királyi pár? Én Marokkóra gondoltam. Ott nehéz megszervezni a biztonságot. Igen, értem. És Spanyolországban? Igen, az nagyon jó. Juan Carlos király biztos szívesen kölcsönad nekünk egy szigetet néhány nyári hétre. Mi van? Na, mi van? Semmi. Elől jó az esése. Muszáj ennek így lógnia? Nem beszél. Néma? Önnel. Nos, ennek muszáj így lógnia? Az elmúlt 200 esztendőben mindig így viselték. Igen, magam is gondoltam rá, csak tudja, valahogy még nem tudtam rászállni magam. Hogy érezted magad? Ez hihetetlen. Sose láttam ennél érdekesebbet. Fogsz még különbet is. Amikor megnyitjuk a Dangard gyermekkórház új szárnyát, azzal kifejezzük hazánk elkötelezettségét az egészségügy fejlesztése iránt. És hogy népünk erejét olyannak őrizzük meg, amilyen. Én csak kedves voltam pár gyerekhez. Amiről minden lap címlapon számolt be. És miért lenne az baj? Mert mindenre egy új, hipermodern, kormánypénzen létrehozott kórházban került sor, amiről a lapok ezáltal megfeledkeztek említést tenni. Lehetőségünk lett volna a sztrájk előtti napon, hogy megmutassuk a népnek, mennyit teszünk értük. Ehelyett megtudták, hogy ön kedves leányzó. Sajnálom, én igyekszem, de még időbe telik, míg belerázódom. Ez nem olyan, mint híresnek lenni, vagy gazdagnak.
Ez sokkal, de sokkal több. Ez egy olyan létforma, amiben nem árt beleszületni. Ez egy megtestesülés. Fel kell áldoznia önmagát érte, hogy megfeleljen az elvárásoknak. Nos, én Paige Morgan vagyok a Wisconsini Manitovokból. Paige Morgan már nem létezik. Nincs többé. Maga most Dánia jövendő királynéja. Semmi egyéb. Bocsásson meg, fenség. Sajnos ideje indulnia. Hogyne, köszönöm, Soren. Ő felsége a királyi korona herceg. Fenség? Miniszter úr? Jó reggelt, hölgyeim és uraim! Jó reggelt. Uram? Gazdag tapasztalatuk révén felkértem a szakszervezetek vezetőit Jó reggelt. és az érdekegyeztető tanács tagjait, hogy csatlakozzanak. Jó reggelt. Nagyon örvendek. Kérem, fenség, én tudom, hogy korlátozott idő állt rendelkezésére Mr. a Anderson, magam is tisztában vagyok a tradíciókkal és a protokollal, de miközben udvarias szavakat mormolunk, 6 óra múlva elszabadul a pokol. Nem gondolja, hogy ideje igyekeznünk? De, uram. Akkor megegyeztünk. Üljenek le. Kényelmesen. Mert döntés nélkül el nem megyünk. És honnan szerezzük a szükséges Nem. összeget? Majd a vezetőség összép húzza a derékszíjat. Még hogy mi? Igen, a legkevesebb, amit megtehetnek. Nézzék, uraim, üzlet, ha nem nem tudunk jótékonyság. megegyezésre jutni a fizetéseket illetően, esetleg engedniük kell. Nincs engedmény. Mi mindig csak adunk, és nem kapunk érte semmit. Hogy mondhat ilyet? Kérem, uraim, ne feledjék el, nem rólunk van szó. Tudják, Amerikában járva én voltam Paige családjánál egy farmon. És ott azt mondták nekem, hogy mind függünk egymástól. Szóval az ellenfeleinkkel is annyit kellene törődnünk, mint saját magunkkal. Vajon tudjuk-e, milyen csekély fizetésért dolgozni? És hogy azt a kicsit folyton megcsapolja a sok adó. Tapasztalatból tudom, hogy eléggé küzdelmes. De gyanítom, nehezebb lenne bárkinek elviselni azt, hogy az állások és a juttatások egyszerre szűnnek meg. E pillanatban 6% a tét. Úgy van? Nos, ha az a cél, hogy a munkás többet kapjon, de ne károsodjon a vállalkozó, akkor talán a harmadik út ajánlható. Ragyogó volt. A szakszervezetek kevesebbet kérnek, a vállalkozók többet adnak, a parlament pedig csökkenti az adókat, hogy meglegyen a különbözet. Nos, ez frenetikus. De milyen a ruha? Szabad lélegeznem? Nem. Ó, nos, hát akkor remek. Miss Paige, a királynő magát kéreti. Ne féljen, egész idő alatt maga mellett leszek. Soren, elmehet. Azonnal, fenség. Kösz. Az új kedvenceim. Új reménységek. Azt hiszi, nem kedvelem. Hagyományőrző vagyok. Őrzöm a hagyományt, szeretem a rendet és a folytonosságot, és nem szeretem a változást. De, ha ez a változás jobbat hoz, mikor egy fiút férfivá avat, akkor fejet kell hajtanom. 2 hete még azt hittem, a monarchiának vége. Most látom, hogy te vagy az, aki megment minket. Köszönöm. Most, hogy ezt tisztáztuk, olyan királynőt faragunk belőled, hogy sose volt jobb. Gyere velem!
Köztünk szólva, Paige, az uralkodásnak megvannak az előnyei. Szóval, szívem, mit akarsz felvenni a koronázási bálra? Tényleg gyönyörű. De a füled az est végére átkozottul fog fájni, hidd el. Harry Winston. Épp megfelel. Igen. Köszönöm. Remélem megbocsát. Hát persze. Hölgyem. Komolyan? Ön is így látja? Igen, biztos vagyok benne, hogy jó döntés ez. Szép vagy, igen. Jól sikerült. Elnézést, megbocsátanak? Azt hiszem, jobb lesz, ha ezt a táncot a fiamnak adja. Pardon, bocsánat. Paige, táncolnál velem? Hogyne? Remélem nem bánod, hogy a mi dalunkat kértem. Van dalunk is? Van dalunk is! Menjünk innen. Ugye milyen szépek? Egy kicsit kínos. Ó, igen, gyere csak. Elnézést, uram. Tudom, hogy még beszélni szerettek volna a norvég királlyal, mielőtt távozik. Igen, hogyne. Köszönöm szépen. Figyelj, ha visszajövök, izgalmas esténk lesz. Remek, már annyira hiányzik egy kis izgalom. Edward? Emlékszik a fiamra, Edwardra? Nagyon örülök. Örülök, hogy újra látom. Apa, jobb lenne, ha leülnél. Így. Az egyiptomi fotósok rávették, hogy minden képen egy teve hátán feszítsen. Igen. Érdekes teremtmények. Elraktározzák a vizet, de sohasem fürdenek benne. Így igaz.
A lényegre térve a halászati jogokról lenne szó. Tudja, kidolgozunk egy szerződést. Rendkívül fontos, hogy megfelelő és igazságos mértékben részesüljünk a tengerkincseiből. Na, most mutatok valamit. Maradj itt. Tararara! Nos, semmi pánik. Csinálok neked egy jó szendvicset. Ebből rájössz, hogy a diák immár tanárrá lett. Látom, apád mennyire büszke rád. Igen. Eddie, minden olyan különleges volt. Egy igazi tündérmese. De nem csinálom tovább. Hogy? Mit mondasz? Hogy nem maradhatok itt. Miért? Mi baj? Mikor megismertelek, féltem, és ezért tanultam annyit. És te rángattál ki ebből, amiért örökké hálás leszek neked. De én vagyok, és amit tenni akarok, az is belőlem fakad. Azt hittem, meg tudok feledkezni róla. De mégsem. Mi lesz velünk? Te már ide tartozol. És apádnak szüksége van rád, hogy itt legyél. Anyáddal és Arabellával. Akkor ennyi, többé nem is látjuk egymást? Nem tudom. Tényleg? Nem tudlak rávenni, hogy maradj. Nem tudlak rávenni. Edvard Valdemar, du skal fra denne dag være konge, modtage disse regalier og have altid Danmarks bedste for øje og i dit hjerte. Modtag rigets æble, som viser dig verden, hjælper dig til at blive den konge Danmark fortjener. Sokáig éljen a király, harmadik Edvárd!
A mai nap fontos, bár kissé keserű mérföldkő életünkben. És egyszerre éljük át a véget és a kezdetet. És míg az élet megy tovább, most hálát kell adnunk valakinek, aki nélkül mindenre soha nem kerülhetett volna sor. Ha valakinek ennyi szeretet és boldogság jutott, természetesen nem szeretné lezárni élete eme fejezetét. Elnézést. A haladáshoz ritkán vezet út, amin nem botlunk néha gyászba és bánatba. De bármilyen mély a bánat, a felhők szerte foszlanak, és a nap ismét leragyog ránk. És ebben a meleg, csodás fényben megpillantjuk saját tündöklő jövőnket. A jövőt, amelyben izgalmas kihívások és végtelen lehetőségek várnak. A látóhatáron, amely a szemünk előtt terül el, a holnapi pirkadat csodás ragyogásában fürödve. Szia, kincsem. Jövök már, itt vagyok! Nem Itt lehetne, vagyok. hogy mind összeálltok egy csoportképre? Itt vagyok. Csak egyetlen egyre. Oké. Gyere gyorsan. Remek. Jól van. Pompás, Émi, szívem. Gyere ide. Jól van, gyertek lányok, már. lányok. Halljam. Álljunk össze. 10 kört. 10 kört! Nagyszerű. Gyönyörű kép lett. Édes. Mit csináljunk este? Olyan büszke vagyok rád. Ó! Épp olyan bölcs vagy, mint amilyen gyönyörű. Vissza kell jönnöd hozzám. El akarlak venni. Ha ehhez meg kell várnom, míg befejezed az orvosit, és elérd mindazt, amit el akarsz érni, akkor várok. Várok. Dánia nem ilyen királynőre vágyik. Pedig ilyet kapnak. Mert én igen. Magyar hangok. Pikali Gerda, Balázs Zoltán, Szokol Péter, Vándor Éva, András Kati, F. Nagy Erika, Veratin Gábor, Sesták Szabolcs, Pálmai Szabolcs, Konrád Antal, Péter Rihárd, Bodrogi Attila, Garamszegi Gábor, Talmács Márta, Bolla Róbert, Pap Kati. Magyar szöveg Szojka László, hangmérnök és vágó Pap Zoltán István, gyártásvezető Szőke Szilvia, szinkronrendező Gál Erika. A magyar változat az Intercom RT megbízásából a Laborfilm szinkronstúdióban készül. Produkciós vezető Legény Judit.
Did you lose your mind like I knew you would? Did you sing your song? Did you sing it so loud? Did you sing it so everyone can hear in the crowd? Did you lose yourself? Did you lose your health? Did you put my memories on the shelf? Did you lose your place? Did you lose your grace? And just so everyone can see your singing face. It's like everybody loves you. It's everybody wants you. Lately, it's like everybody needs you. It's everybody sees you today. You've been sad, you're misunderstood. Did you find your kind like I knew you would? Did you feel your song? Did you feel it so real? Did you feel it so everyone can see your grand appeal? Did you lose yourself? Did you lose your health? Did you put my memories on the shelf? Did you lose your place? Did you lose your grace? Just so everyone can see your singing face. It's like everybody loves you. It's everybody wants you. Lately, it's like everybody needs you. It's everybody sees you today. It's like everybody loves you. It's everybody wants you.